Anyu, utoljára. Ne lepődjön meg anyám, hogy magázom. Nem tudom, anyám-e még azon a másik világon. Tudom, hogy mindent lezárni, csak nagyon kevesen, de azért gyötör, hogy nem tudtunk mindent mi sem. Talán emlékszik rá, amikor tavaly megfogtam a kezét, maga fázott, nyár volt, nekem meg nem ment a beszéd. Féltem, hogy valami sutaságot mondok. A halottak is ilyen szégyellős bolondok? A kezét, amikor megcsókoltam, féltem, mert valami rémületet láttam utána a szemében. Ha nem kezdett volna el akkor sírni, lehet, hogy meg is szólalok, és ma kevésbé szenvedek. Elegáns ez a hallgatás. Nevetséges a beszéd. Tudja, nem tudom elfelejteni a fehér pulóverét. Nem állt jól magán. Már szinte semmilyen ruhadarab. Az arcát elfelejthetem, de az a pulóver megmarad. Elnézést, anyám, hogy így elkalandozok, szégyenletes nekem, mint a halála, az ok. Most már nem maga miatt mondom, de hát engem még itt hagyott küzdeni. Szerettem magát. És hogy egy volt, akik olyan kevesen. Anyám. Még a magáé vagyok. És maga már nem az enyém. Ha megszületik egy könyv, anyag, akkor azt kivel olvashatod el? Már nem olvastatom el senkivel. Régen? Régen igyekeztem olyannal, akihez semmi közöm, olyan olvasóval, meg akkor tényleg volt 2-3 olyan nagy név, akinek így elküldtem, és akkor annak a véleményére adtam. Miért múlt el? Mert milyen plusz kaphatsz? Tehát, hogy van valami olyasmi, olyan... Mert már nem félek. Valószínűleg régebben az, hogy kikérni valakinek a véleményét, aki felettem álló tekintély, és én nekem is jelent valamit az ő szakmai tudásának a biztonsága, az abból a félelemből táplálkozott, hogy talán benne hagyok valami hibát. Ma ilyesmit már nem félek. Nem félek attól, hogy hibázom. Nem azért, mert nem hibázom, hanem mert hibázhatok. Megengedem magamnak. Hány éves korodban kezdtél el írni? Mikor tudtad azt, hogy az nem egy ilyen gyerekes kis próbálkozás, hanem... Ja, hogy gyerekes kis próbálkozás az 9 éves korban volt, de amikor azt gondoltam, hogy ez már nem gyerekes kis próbálkozás, az még nem volt. Soha még nem jutottunk túl a gyerekes próbálkozásokon? Még nem, tényleg úgy érzem még, hogy amikor azt mondják, hogy költő vagy író, akkor én bitorlom csak ezeket a státuszokat. Nincs vágy benned valami egész mást kipróbálni? Valami egész mást írni? Mind? Mint amiket szoktál. Tehát mondjuk valami szerelmi regényt, amiben csupa boldogság van és csupa szép ember szerepel. Tehát egy másik műfaj. Nincs nekem, én csupa szép emberről írok, csak azok az emberek szenvednek, vagy valami ilyesmit, tehát rossz. Nincs bennem ilyen vágy, mert ezzel kapcsolatban sincs vágy. Tehát amit most csinálok, azt sem olyan nagy vágyból csinálom, hanem egyfajta muszájból, de ez a legjobb muszáj. Tehát ez az a köpeny, amit le is lehet nevetni akár, de az ember nem veti le. Közel van a miért ne legyek én, és miért ne legyek én tisztességes dilemmájához. Miért ne írjak, amikor írhatok? De hogyha valami szép dologgal találkozom, meg valahogy boldog vagyok, akkor egy percig se pazarlom az időt arra, hogy írjak, nem szeretnék boldog lenni, szép dologgal találkozni, és azokkal a dolgokkal foglalkozni.